Sziasztok! Ez itt az Életünk Ausztriában csatorna, és most 5+1 tippet fogok veletek megosztani, hogy hogyan is vágjatok bele az ausztriai életbe. Ez most egy ilyen szóló videó lesz, remélem ez a fajta is tetszeni fog nektek, és akkor kezdjünk is bele. Ausztria sok lehetőséget rejt, de mielőtt belevágnál, érdemes néhány fontos dolgot átgondolni és megszervezni. Én 9 éve élek itt kint Ausztriában, ez alatt a 9 év alatt rengeteg tapasztalatot gyűjtöttem. Ezek alapján szeretném nektek ezeket a tippeket átadni, hogy nektek már könnyebb legyen, és megosztani veletek. Első tipp, hogy gondold át, hogy mi a célod. Itt ilyesmikre gondolok, hogy rövid távban gondolkodsz, szezonozásban, vagy hosszú távban, letelepedésben. Ezek mind-mind nagyon fontos kérdések, hiszen ezek alapján fogod kiválasztani, milyen munkalehetőséget szeretnél magadnak. Gondolok itt ilyesmire, ugye a szezonozás az lehet akár egy rövid távú dolog, hiszen azt mondod, hogy szeretnél magadnak pénzt keresni, és a szezon által ezt tudod magadnak biztosítani, hiszen, hogyha félre akarsz tenni, akkor a szezon erre a legtökéletesebb. Ott kapsz szállást, ellátásnak egy részét, így a fizetésed hatalmas százalékát félre tudod tenni. Tehát vegyünk egy példát, mondjuk 1500-2000 eurót kapsz szezonon, és ugye nem kell fizetni se a szállásodért, sem az ellátásod javarészéért, így majdnem meg tudod tartani azt az 1500 vagy 2000 eurót. Ha kiszámolod, hogy pár hónap alatt mennyit tudsz félretenni, ez tényleg egy szuper dolog. Hogyha nem szezonban gondolkodsz, hanem éves állásban mondjuk keresel 2000 eurót, az szerintem már jó pénz itt kint. Tudom, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy nem, és 3-4 ezer eurókat lehet keresni. Szerintem a nagy többség nem annyit keres. Maradjunk ennyiben, és hogyha azt mondod, hogy mondjuk 2000 euróból lejön még a szállásod, ami tegyük fel 6-700 euró, még azon kívül mondjuk a kocsidra is fizetned kell, azon kívül biztosítások, stb. És ilyen szempontból a szezonozás sokkal jobb. Ha letelepedésbe gondolkozol, vagy nem szeretnél szezonozni, és tényleg éves állásban, akkor ezeket is figyelembe kell venned, hogy ténylegesen mit akarsz pénzgyűjtésre, ezért mondom, hogy a szezont ajánlom. Az ingázás is egy jó lehetőség lehet, hogyha határközelben élsz, az üzemanyag költséget több lesz, de ezt évenként aztán vissza lehet igényelni az adóvisszatérítésnél, és akkor egy nagyobb összeget fogsz kapni. Második tipp, nézz körül a munkaerőpiacon. Ha megválaszoltad már az első kérdést, hogy milyen hosszú távon szeretnél dolgozni, akkor itt van pár oldal, hogy melyek azok, ahol tudsz esetleg magadnak állást keresni. Amit én imádok, az az ames.at, utána jön a willhaben.at, itt majd később visszatérek erre, mert itt nem csak munkát tudtok keresni, hanem lakást is, de majd később visszatérünk erre, illetve az indeed.at és a career.at. Ezen kívül is van még jó pár munkakereső oldal, de én ezeket szeretem a legjobban, és ezért is ajánlom nektek nyugodt szívvel. Ezen kívül természetesen, hogyha van ismerősöd, aki tud segíteni, akkor nyert ügyed van. Ezen kívül viszont vannak még Facebook oldalak, Facebook csoportok. Kimondottan régiónként, vagy nagyobb városonként is vannak Facebook csoportok, amik csak magyaroknak szólnak. Ilyen például a klagenfurti magyarok, a wolfsbergi magyarok, a karintiai magyarok, a gráci magyarok csoportja, tehát rengeteg ilyen csoport van. Használjátok, az okostelefonok adta lehetőségeket. Harmadik tipp, ami véleményem szerint a legfontosabb, tehát én ezt tartanám a legfontosabbnak, hogy válasz olyan munkát, amit szívesen csinálsz, vagy pedig számodra tűrhető, mindjárt ki is fejtem, hogy miért. Rengetegszer szoktam hallani magyaroktól, hogy hát nem tudsz valami munkát, nekem bármi megfelel, bármi jó lesz. Ez így van, 1 hétig, 2 hétig, 3 hétig jó lesz. Csak hogyha olyan munkát vállalsz, amit gyűlölsz, azt nem fogod hosszú távon csinálni. Akár lehet, hogy hetekig sem bírod ki. Tehát vegyünk egy példát, mondjuk te azt mondod, hogy gyűlölök takarítani, de itt bárkinek, vagy ahogy keresed a munkalehetőséget, azt mondod, hogy nekem bármi jó lesz, mondjuk egy leasing cégnek. Találnak neked egy takarítói munkát, és szomorúan fogod tapasztalni, hogy hát ezt gyűlölöd, és emiatt lehet, hogy haza fogsz menni, mert nem vagy olyan kitartó, hogy tovább menjél a következő lehetőségre, és haza fogsz menni, és azt fogod mondani, hogy hát ez borzasztó volt, én nem bírtam. Természetesen vannak olyan esetek, amikor önhibádon kívül mondjuk úgy bántak veled a munkahelyen, nekem is volt ilyen,
de lehetséges, ha magunkkal egy kicsit jobban tisztában vagyunk, akkor olyan munkahelyet fogunk választani, amiben még hogyha nehéz is, kibírjuk azt a pár hónapot, amire szükségünk van. Persze mondom, vannak olyan esetek, hogy annyira kitartó vagy, összeszorítod a fogadat, és akkor is kibírod, de azért könnyítsd meg a saját dolgodat azzal, hogy olyan munkát vállalsz el, amit legalább azt mond, vagy amire legalább azt mondod, hogy tűrhető. Negyedik tipp, az pedig nem más, mint a nyelvtudás. Vajon mennyire fontos? Hát igen, itt vagyok rá, én az élő példa, nem tudom, hogy intő-e. 4 évig tanultam az iskolába a németül. Hát nem segített semmit, megmondom őszintén. A dialektus is hozzátett persze, de hogyha valakinek alapból nincsen valami hatalmas nyelvtudása, akkor valószínűleg az is befolyásolja az egészet. Hát én azt tudom mondani, hogyha nehéz éveket szeretnél magadnak szánni, és amúgy hosszú távon szeretnél kijönni, akkor nyugodtan vágj bele nyelvtudás nélkül. Tegyük fel ezt a kérdést, hogy ki lehet-e jönni nyelvtudás nélkül? Természetesen. Csak én ilyenkor mindig azon gondolkodom el, hogyha visszamehetnék az időbe, akkor de milyen áron tapasztaltam azt, hogy a főnök hát kihasználta azt, hogy nem tudok németül, és nem úgy fizetett ki, vagy a túlórákat nem fizettek, és azt mondta, hogy hasraütés alapján majd, mert tudta, hogy nem tudok németül, ezért kihasználhatja a helyzetemet. De hát velem is megesett ez, és hogyha tudtam volna németül, sokkal jobban ki tudtam volna állni magamért, mint így. Ezért is volt nem 1, nem 2 munkahelyem itt Ausztriában, hiszen az az idő, amíg felküzdöttem magamat odáig, hogy azt mondjam, hogy már tűrhető az a munka, amit csinálok számomra, ahhoz el kellett teljen jó pár év. Szóval, hogyha ezt meg szeretnéd magadnak spórolni, ezt az időt, energiát, nehézségeket, akkor én azt mondom, hogy ha más nem, legalább egy A2-es szintig fejlesz fel magadat, és indulj el úgy, mintsem, hogy tényleg ilyen helyzetekbe kerülj. Természetesen meg lehet csinálni. Mindenki meg tudja csinálni. Most jön a következő tippünk, az 5., ami nem más, mint a lakhatás. Készülj fel! Ha nem szezonozni akarsz, ahol ugye biztosítják a szállást, vagy olyan munkakörben dolgoznál, amin leasinges cég, tehát munkaerő közvetítő cégen keresztül dolgozol, és ott a munkaerő közvetítő cég ugyanúgy biztosítja neked a szállást. Erről már az előző podcast részünkben a férjemmel beszéltünk, ide majd beteszem. Vagy nincs ismerősöd, akinél meg tudsz szállni, akkor bizony gondoskodnod kell a szállásodról, de hát ez ugye evidens. Itt a környékünkön olyan 6-700 euró mostanában az ilyen 50 négyzetméteres lakás ár, és ugye erre még jön a 3 havi kaució. Ami, hogyha kiszámolod, hogy nem csak ugye 1 havi, meg még azon kívül a 3 havi kaució, hát nem kis összegről beszélünk, szóval azért ott egy jó kis tőkével kell rendelkezz, hogyha ki akarsz jönni. Szóval ezt is jó figyelembe venni, és megmondom őszintén, ez nem Bécsről van szó, mert Bécs sokkal drágább. Tehát ott nagyon drága a lakás, úgyhogy ez itt most a környékünkről, Steiermarkon néztem egy pár lakás lehetőséget, és ott ilyen áron mozognak, de mondom, ez az ilyen 50 négyzetméteres, szóval ez igényeitől is függ, hogyha te azt mondod, hogy te 3 szobás lakást akarsz, természetesen lehet találni olcsóbban is 3 szobás lakást, de mondom, minden az igényeitől függ, hogy te neked megfelelően nem új építésű, vagy nem felújított, ezért így általánosítok most. És azt még hozzátenném, hogy nem mindenhol könnyű, főleg, hogyha kisállattal akarsz mondjuk egy lakást kivenni. Mi is úgy próbáltunk lakást találni, és hát nem volt olyan egyszerű. Jó pár hónapon keresztül kerestem, mire olyat találtam, ami számunkra is megfelelő volt, illetve a kisállat is megengedett volt, úgyhogy ezért érdemes időben elkezdeni a keresést, hogyha mondjuk éves állásra pályázol, és nem szezonmunka, ugye, amit már mondtam, ahol biztosítják a szállást, ahol utána nézni, esetleg személyesen elmenni és megnézni azokat a lakásokat. Hol tudsz keresni? Megint csak a kedvenc oldalamat tudom mondani, a willhaben.at. Amúgy erről az oldalról azt is tudnotok kell, hogy itt nem csak lakást tudsz keresni magadnak, nem csak munkát tudsz keresni magadnak, hanem ezen kívül egy piactér, ahol adhatsz, vehetsz dolgokat. Imádom. Tehát olyan poton összegekért lehet vásárolni rajta, akár bútort, akár bármit, hogy ilyen 5-10 euró, 20-50 euró, tényleg, és alig használják, vagy csak le akarják cserélni, szóval nagyon tudom ajánlani ilyen szempontból is a willhaben, de hogyha érdekel benneteket ez az oldal, akkor nagyon szívesen csinálok róla egy kisebb tartalmat.
Illetve természetesen ugyanígy Facebook csoportokon keresztül, hiszen rengeteg csoport van, ahova be tudod írni, úgy bármilyen ausztriai magyar csoportba be tudod írni, hogy keresek itt meg itt lakást, hogyha kinézted magadnak a régiót, ahova szeretnék költözni, vagy megtaláltad az álommunkádat, és akkor oda szeretnél letelepedni, és már tudod, hogy hova, akkor fel tudod tenni kérdésképpen, hogy szeretnél lakást keresni, és van-e ilyen lehetőség. És amúgy legtöbbször segítőkészek. Még ezt akartam mondani, hogyha ügyintézéssel kapcsolatos kérdésetek lenne, akkor van egy Ausztria magyarok és kismamák csoportja, nem tudom pontosan, nem biztos, hogy így van a neve, de valami ilyesmi. Rengeteg adminisztrációs dolog van benne, és én is nagyon sokat tanultam itt ezen az oldalon. Bárminek utána tudsz járni, hiszen elmész a csoportra, és akkor azon belül a keresőre, és akkor bármit beírsz, akkor kidobja már az eleve megbeszélt tartalmakat. Én rengeteg adminisztrációs dologban itt néztem utána, és itt informálódtam, mert én sem voltam tisztában régen ezekkel. Szóval ez az egyik kedvenc csoportom, és köszönöm szépen innen is az adminoknak, hogy ennyire ügyesen kezelik azt a csoportot, mert nagyon ritka a negatív, tehát inkább pozitív visszajelzések vannak a csoportban. A következő a plusz egy tipp, ami egy kicsi motiváció lenne tőlem nektek, hogy ne add fel túl hamar. Tudom, hogy az eleje nagyon nehéz, és nyögvenyelősen indul. Nekem is nagyon nehéz volt az első jó pár év, és éveken keresztül még haza akartam menni, de lassú vízpartot most, ahogy szokták mondani, és a sok befektetett energia meghozta a jutalmát. Tényleg megéri, hogyha belefektetsz egy kis energiát, időt, én csak ajánlani tudom, hiszen Ausztria egy stabil és élhető ország, és hogyha felmerült már benned az a kérdés, hogy változtatni szeretnék az életemen, talán Ausztria, akkor ne keresd a miérteket, hogy miért ne, vagy hogy hogyan sikerülhetne ez nekem. Ne keresd, hanem vágj bele, mert menni fog. Tehát, hogyha nekem ment, másnak is megy. Szerintem menni fog. Tudom, hogy új ország, más nyelv, más a kultúra, más a hozzáállásuk mindenhez, de én csak pozitívat tudok róla mondani. Nyugalom van, biztonságérzet van, tényleg élhető. Tehát azt tudom az egészre mondani, hogy élhető ország. Hogyha belegondolsz, hogy a magyarokról azt szokták mondani, hogy jéghátán is megélnek, akkor hidd el, hogy ezzel a mentalitással sok mindent el lehet érni itt kint Ausztriában. És szépen lassan fel lehet itt építeni az életeteket, és sokkal gyorsabban el tudod érni azokat a célokat, amit otthon Magyarországon. Sajnos. Mindenkit csak biztatni tudok arra, hogy lépje meg ezt a lehetőséget, hogyha vagy látsz rá egy pici kis opciót, hogy lépni tudnál, akkor ne fordulj vissza, és tényleg ne keresd a miérteket, hanem tedd meg. Szóval ne adjátok fel túl hamar, és az első adandó alkalomkor, amikor valami nehézségbe ütköztök, ne rohanjatok haza. Megmondom őszintén, nekem is voltak ilyen pillanataim, amikor haza akartam szaladni, rengeteg ilyen volt, de nem tettem, és tényleg megérte. Ennyit gondoltam mára, nagyon remélem, hogy tetszett ez a tartalom. Hogyha nem láttátok még, akkor már csináltunk pár podcast részt a férjemmel, illetve egyet a húgommal. Itt is munkakeresésről, kezdeti nehézségekről van szó, úgyhogy ha nem láttátok, akkor nézzétek meg. Ha tetszett pedig a videó, akkor lájkoljátok, illetve iratkozzatok fel a csatornára, mert rengeteg résszel fogunk még jönni, nem csak én, ugye a férjemmel együtt szoktuk a podcasteket csinálni, munkakeresésről, adminisztrációs dolgokról, itt kinti életről, akkor az egészségügyről, szóval rengeteg olyan érdekes információt hallhattok, amivel esetleg még nem találkoztatok, vagy nem volt olyan bő információ, amit mi majd elmondunk nektek. Remélem tetszett, és hogyha más nem, akkor legalább egy kicsit ösztönöztelek titeket arra, hogy lépjétek meg ezt a lehetőséget. Nagyon szépen köszönöm, hogyha itt voltatok velem, és végignéztétek a videót, és találkozzunk a következő adásban is. Sziasztok!